Két évvel ezelőtt újra alakult a KDNP önkormányzati tanács, amelynek legfontosabb feladata a közösségépítés, valamint az, hogy segítse az információ áramlást az emberek és a kormányzati képviselők között. Azt mondják, csak így lehet Európát építeni és megvédeni a keresztény értékeinket. Elfogadtunk egyrészt egy nyilatkozatot, amelyben rögzítjük ezeket az elveket, ezt az elkötelezettségünket. Azt az elkötelezettségünket, hogy megvédjük a tömeges és kontrollálatlan migrációtól Európát. Ez a legfontosabb eredménye talán ennek a mai rendezvénynek, illetve hogy olyan erőt merítsünk egymás gondolataiból, az előadók gondolataiból, amelynek keretében a következő hetek küzdelmeit kellő munícióval tudjuk végigvinni. A városvezetések önmagukban nem biztos, hogy elég erősek, ezért különösen fontos, hogy a jó gyakorlatot szervezetten is meg tudják osztani egymással. Az a munka, amit a városvezetések, településvezetések, megyevezetések végeznek, az egy az egész országot megerősítő és fenntartó és működtető rendszert kell, hogy biztosítson. Éppen ezért nagyon fontos, hogy egymásnak jó szövetségesei és jó segítői legyünk. Ebben nyújt segítséget a KDNP önkormányzati tanács, amely több száz tagot számlál, köztük országgyűlési képviselőket, polgármestereket és alpolgármestereket. A Fidesz-KDNP szövetségen belül a KDNP, mint a Fidesz szövetségese, meghatározza a magyar politikát. Magyarország a V4-ekkel együtt befolyásolni tudja az Európai Unió politikáját, ezért a KDNP felelős az európai politikáért, felelős Európának a változásáért. És mi egy olyan változást szeretnénk, hogy térjünk vissza az alapító atyák örökségéhez. Magyarországnak és Európának családtámogatással kell segíteni a demográfiai jövőjét. A legfontosabb, hogy Magyarországon magyar gyerekek szülessenek, akik magyar nyelven tanulnak, hangsúlyozta Semjé Zsolt a sajtótájékoztatón.